Sziasztok, én Mózes vagyok, és ez itt egy újabb, meg kell fordítani, Minecraftos videó, és el is kezdődne a egyébként hardcore-os videó, és craftolok magamnak kardot, és úgy láttam, hogy itt vannak bárányok, és az viszont nem rossz. Aha, Istenem. Kösz. Kösz. Az a baj, annyira gyorsan futnak, hogy ez nekem rossz. És akkor, mint mindig, azzal fogom kezdeni, hogy gyűjtök magamnak egy kis fát, a cuccosommal vágok egy kis fát, és lemegyek egy bányába. Hát elvégére is ez a lényege a hardcore sorozataimnak. És azt már úgy látszik, hogy nem érem el. De úgy jó, és kaptam. És akkor mennénk is, mert arra fele egy rétet láttam, és a réteken szokott lenni bánya, vagy hát hegyoldalakon, vagy ahogy nektek az jobban tetszik. Például én nagyon ritkán találtam eddig magamnak bányákat hegyek oldalában, már találtam, de azok nem tudom, nekem azok nagyon nem tetszenek, és nekem az se tetszik, hogyha én csinálok bányát, mert akkor nekem kell leáskodnom, így meg ki van ott. Ott van. Ó, nem ezzel akartam. És akkor csak ott van, nekem be kell menni és gyűjteni a gyémántokat, de egyúttal azzal is rossz, hogy vannak spawnolók, vagy igen, spawnolók, amik viszont nagyon nehéz kiütni, és kézzel, nem tudom, hogy sose próbáltam igazából csákányi, ezt elárulom nektek. Szedjünk virágot. De miért jó kis boltát használom el? No, akkor én most ezt így eldöntöttem magamnak, hogy ezt ide... Sikák is legyenek. Így is legalább majd tudok csinálni. Legalább majd tudok csinálni ágyat. Beszorult ott egy báránykal, mindegy. Könnyítsük meg a dolgát, hogy aztán megölhessem. Ó, itt egy tyúkhely, hova mész, bazd meg? Hova mész, megöllek, te?
Mhm. Ó, arra hagyjál meg, hol mész. Egyébként ma annyi dolgot szereztem, hogy már régen tudnék ö, építkezni, de minek építkezzek, hogyha nincsen megfelelő hely. Egyébként simán lehetne egy házat csinálni, látjátok, mert itt szépen el lehetne raknia, és itt szépen kiemelkedne, de hát most nekem ez így jobb. Egyébként nem nagyon régen csináltam videót, de tényleg majdnem 2 hete nem csináltam videót. Az viszont ott egy nagy hegy, és ha ott nagy hegy van, akkor lehet, hogy vannak bennek. És egyébként sokan írtatok, sokan, hát 2-3 talán írtatok nekem, hogy hát csinálnék kicsit jobb videókat, de hát akkor küldjetek nekem mapet, és akkor el is mondom nektek, hogy milyen címen, úgy bánya, itt egy bánya, egy olyan címen nekem, hogy vacak 2013 kukacfreemail.hu. Látjátok, ez itt már jó? És most egy kicsit hosszabb videóra gondoltam, olyan 25 percesre. Hát majd lesznek hosszabbak, úgyhogy talán küldenétek nekem a mapet. Éppen barátom mondta a suliba, hogy ő nekem küldeni fog, csak aha, ott vasat láttam, már pedig a vas az jó. Igen, és akkor még mi van, azt hittem, hogy páncélzat van rajtam. Na már hülye vagyok, rossz helyre raktam. És ide kirakom ezt. Lerakok egy crafting tabletet. Crafting tablet. És ágyat is tudnék csinálni, de miért csináljak? Csinálok egy kályhát. Azt meg ide rakom. Van pár szénem, ebből ki tudom égetni. Addig felszerem a crafting table-t. Vagy hát legyünk már magyarok, barkácsasztalt. Addig eszek egy mutont. És lehet, hogy megint csinálnom kell egy kardot, ez hihetetlen. Csináltam most 2 is, mert úgy látszik, hát elég hamar fogyik. Megnézem. Hát már azért jönnek. Ebben majd fogok csinálni, mondjuk azért hagyom, hogy a táskájak, azért hagyom, hogy egy kicsit nem csak bele a kardot, mert a kard az annyira nem fontos, mert kézzel is kitaggatni egy creepert, vagy valamit.
Na, úgy látszik. Hűha, hűha. Mózi, olyan büdös van itt. Mózi, Igen, tanuljál éppen már, videózok, itt jó. beszélted. És ha nem lesz meg a tanulni valód, megint beszélsz. Milyen 1 óra múlva? Hát nem 2 óra múlva jön? Miért? 5 óra? Igen, ahhoz képest, ahogy hazajöttünk. 5-kor jön érte. Mózi, ne hergeld anyádat, én azt És elolvastam. akkor az a baj, hogy itt volt ez fanoló. Hallottad, hogy mit Azt mondtam? kell kiütnöm. Nem hallgatsz rám, jó van, nekem mindegy. Jó, ma videózok. Jó, én meg... Jó, nekem mindegy, Mózi. És itt lehet, hogy ki is tudnék alakítani egy szép kis házacskát, sőt, ki is fogok, mert nagyon más választásom nincs. Hát, hogy itt ragadtam ebbe a szucsokba. Meg annyi választásunk van, hogy kiásom magamat, de hát... És ez az első rész, ennyi is lett volna. Nem tudom, hogy miért hiszem azt, hogy mindig ott a kamera, ott azon az oldalt, ott. Mindig oda nézek, közben pedig ide kéne nézni. És ez a videó nagyjából ennyi is lett volna. Köszönöm, hogy megnéztétek, ha tetszett, dobj egy lájkot, és iratkozzatok fel. Sziasztok!